A húsvéti és a karácsonyi ünnepek alkalmával megszaporodnak a sorok a szerb-magyar határon. A helyzet a nyári szabadságok idején csak még inkább fokozódik, hiszen ilyenkor nem csak a turisták, hanem a vendégmunkások is útra kelnek, hogy Nyugat-Európából hazatérjenek a Nyugat-Balkánra, illetve Törökországba. Nyár végén, az éves szabadságok vége felé a helyzet csak rosszabbá válik, mivel ilyenkor nem csak egy egyszerű határátlépés, hanem a schengeni zónába való belépés történik, ami különleges ellenőrzést igényel. Legalábbis ezzel indokolják a magyar határon azt, hogy utasonként akár több percig is eltarthat az ellenőrzés. Most megnézzük, hogy mi a helyzet a szerb-magyar határon, és hogy érezheti magát egy átlagos utazó, ha dugóba kerül az Európai Unió küszöbén. Ahhoz, hogy legyen összehasonlítási alapunk, megnézzük, hogy mi a helyzet a szerb-horvát határon. Hiszen Horvátország 2023. január 1-e óta szintén Schengen tag, ami azt jelenti, hogy ugyanolyan szabályozások vonatkoznak rá, akár csak Magyarországra. Továbbá azt is leteszteljük, hogy hogyan indul egy átlagos ingázó munkanapja a szerb-magyar közúti határátkelő helyen. A szerb-magyar határon való átkelés nehézségei és a torlódások évek óta megnehezítik a határ mentén élők életét. Az elmúlt 10 évben több új közúti határátkelőt is megnyitottak, ám a probléma azóta is fennáll. A jelenségre reagálva egy Facebook csoport és egy mobil applikáció is létrejött. Utóbbiban a Border Watcher applikációban az utazók megadhatják, hogy mennyi ideig várakoztak a határon, ezzel segíthetik utazótársaik döntéshozatalát arról, hogy merre induljanak. A Horgos-Röszke 1, vagyis az autópálya átkelő a legfrekventáltabb szakasz, hiszen ez a legrövidebb út, amely összeköti a Nyugat-Balkánt Nyugat-Európával. Habár az utazók zöme az már elindult vissza Nyugat-Európába, de azért megnézzük, hogy a Border Watcher applikáció szerint mennyit kell várakozni a határon. Jelen pillanatban Szerbiából Magyarország irányába a Horgos-Röszke 1-es átkelőn 120 perc a várakozási idő. Ugye a határ mentén élők azok jellemzően a kisebb átkelőket választják, de mi most megnézzük, hogy mi a helyzet a nagy határon. Itt vagyunk a magyar határon, átértünk a határellenőrzésen. Körülbelül másfél órát vett igénybe a két kapun való átjutás. Ebből körülbelül 45 percet álltunk a szerb oldalon, ahol 400 méterre az ellenőrző kaputól sikerült megállnunk. Majd ugye a szerb oldalon átjutva a magyar oldalon további 40 percet vártunk. A szerb oldalon 5 kapu dolgozott, a magyar oldalon pedig 11 kapu volt nyitva, ebből 3 az EU állampolgárok számára volt fenntartva. Egy autónak az áttekintése az körülbelül fél és 2 perc közötti időt vett igénybe. A schengeni térség lényege, hogy a külső határok megerősítésével teszik lehetővé a szabad mozgást. Ennek köszönhető az, hogy az Európai Unión belül már nincs szükség határellenőrzésre. Maga az ellenőrzés a Schengen Információs Rendszer nevű szoftveren keresztül történik, ezen futtatják át az utazók adatait, így szűrik ki azt, hogy nincs-e esetleg ellenük körözési eljárás, vagy nem jelentenek-e más kockázati tényezőt. Most jöttünk át a Bátorovci-Bajakovó határszakaszon, ami a horvát autópálya határátkelő. A szerb oldalon körülbelül 400 méterre a sor végén sikerült megállnunk. Itt 5 kapu dolgozott, és körülbelül 40 percig tartott az átkelésünk. Majd átkerültünk ugye a horvát szakaszra, ahol kevesebb mint 100 méterre álltunk meg az ellenőrző kaputól. Itt összesen 9 kapu dolgozott, ebből 2 EU-s sáv volt, és körülbelül 20 percig tartott, mire átjutottunk, úgyhogy körülbelül 20 másodperctől 2,5 percig tartott egy-egy autónak az ellenőrzése. Körülbelül 50 méterre vagyunk az ellenőrző kaputól. Ez a Horgos 2 közúti határátkelő hely, ahol most vagyunk, jelen pillanatban a szerb-magyar határon. Itt jellemzően az ingázók szoktak közlekedni, azok, akik iskolába, a munkahelyre vagy egyéb ügyintézni járnak át Magyarországra. Itt számos a gyalogos előzött meg minket, ugye a kocsisort, ők ugye elkerülik az autósort és gyalog mennek át. Általában itt parkolnak valahol a határnak a szerb oldalán, valamelyik parkolóban itt hagyják az autóikat, átsétálnak a határon, utána pedig a magyar oldalon beülnek a másik autójukba, és úgy közlekednek tovább, elkerülve az autósorokat, amik itt bizonytalan ideig kell, hogy várakozzanak ezen a határszakaszon. Most értünk át a szerb-magyar határon, Horgos-Röszke, vagyis a közúti átkelőn.
7 órakor álltunk be a sorba, nagyjából 25 autó állt előttünk. Szerencsénk volt olyan szempontból, hogy időben nyitották meg a határt, tehát nem volt késlekedés, illetve nem volt rendszerleállás sem, amit nem tapasztaltunk. Így is ennek a 25 autónak, ami előttünk állt, ennek az ellenőrzése körülbelül 5 percet vett igénybe autónként. Így most 9 óra van, tehát 2 órát álltunk sorban. Az elmúlt napokban több határátkelőn is jártunk. A Horgos-Röszke 1-2, vagyis az autópálya és a közúti átkelőn, valamint Horvátország irányába a Bátrovci-Bajakovó átkelőn. A tapasztalatunk megerősítette azt az általános, több forrásunk által is mondott véleményt, mely szerint, habár az autópályán sokkal nagyobb, hatványozottan nagyobb a forgalom, a közúton egy-egy autó ellenőrzése mégis sokkal tovább tart.